Nagy szeretet, nagy szeretettel és örömmel üdvözöllek benneteket, illetve üdvözlünk többen így a kerekasztal meghívottjai által is. Szeretném először bemutatni azokat a vendégeket, kollégákat, akikkel vagy 9 éven keresztül, vagy így a 9 évben valamikor is, de együtt dolgoztunk ebben a reintegrációs programban. And then I will just give like a really short translation. Okay, so Csaba will just introduce all the people with, or a few people with whom we have been working together in this 9 years reintegration program. Aki most legszorosabban kollégám ebben a programban, az éppen Tilla, aki fordítja is a beszélgetésünket. Yes, I am the one involved in this project right now with Csaba in the most direct way. 9 év óta a legfontosabb intézményi partnerünk képviseletében 60 Erzsébet Rákospalotáról van jelen. Okay, so one of our most important partner from the institutes we are working together is represented by Erzsi Hatvani. Szilágyi Éva Szegeden dolgozik velünk évek óta a programban, és közös programvezetéssel visszük a Szegedi Intézetben a fogvatartotti csoportokat. Okay, so Eva Szilágyi is working together with Csaba also for many years, and they are leading together the program in Szeged. Nagyon értékes részvétele van itt közöttünk Orsos Renátának, aki az elmúlt évben kedvezményezettje volt a programnak, és saját tapasztalatokról tud beszámolni ügyféloldalról, egyéni és csoportos foglalkozásokban való részvétellel is. And we are very happy to have also Renata Orsos here, who participated in the program, both in the group talks, group sessions and individual sessions. És ugyan vendégként vagy résztvevőként érkezett Hankovszki Kati, akinek azért van itt nagy jelentősége, mert kezdetektől fogva ott volt és inspirálta, segítette ennek a programnak a megszületését, és a büntetés végrehajtási szakemberek részére tartott workshopokon együtt tartottuk a programokat, amivel nagy élmény volt nekem is, és nagy érdekes dolgokat vittünk a BV-be, de erről majd Éva fog saját tapasztalat szerint remélhetőleg néhány szót mondani. Okay, so we're also really happy to have Kati here, who also had an integral part in inspiring and starting this whole project and working together on training the people working in prisons and penitentiary institutions. Oké. Arra készültünk, hogy jó megoldásfókuszú megközelítés szerint így megnyitni arra a kíváncsiságunkat és fókuszt, hogy mi az, ami benneteket leginkább érdekel, miért vagytok itt. És arra szeretnélek, Robi, kérni, hogy akárhányan is vagyunk, gyorsan egy-egy ilyen 2-3 fős, mondjuk legyenek 3 fős breakoutok, és kb. 2-3 percben maximum bárkivel is találkoztok ebben a breakout szobában. Mi a legjobb várakozásod ebből a következő 55 percből? Mi az, amiért, ha itt együtt meg tudjuk teremteni, megéri neked itt lenni? Okay, so we will go into the breakout room soon for a few minutes, and the question is, what are your best hopes for this workshop? Mm. Okay, okay, so Peter, will you stay here with us
Are you here? Robi, te itt vagy? Oké. Jó, és akkor néhány jellemző gondolatot, azt, amit így érdekesnek tartotok, amitől hasznos lesz ez a következő 45-50 perc. Gyors egy-egy mondatban. We're just waiting for your hopes, your best hopes, if you want to share anything important. Segítsetek. Mitől lesz ez nektek hasznos, hogyha odafigyelünk, akkor az elég jó esély. I would like to hear a lot about practice and stories and your own experiences while doing this work. És lefordítom magam szívesen, szóval, hogy szeretnék minél több ilyen gyakorlati dolgot a saját tapasztalatotokról hallani, így nem tudom, ebben a munka felállásban, hogy mikkel találkoztatok, és mi volt rá válaszotok. Oké, köszi, Júli. Okay, so she's curious about like practical things. Más? Nekünk nem ért végig a körünk a beszélgetésben, kicsit félbeszakadt, de azt gondolom, hogy kíváncsisággal vagyunk az iránt, hogy mi működött, hogy ebben a nehéz közegben mégis a remény és a megoldásorientált hozzáállás az hogy tud működni. Tehát, hogy ugyanígy praktikus tapasztalatokat szívesen hallok tőletek minden oldalról. Oké. Fordítod angolra is, vagy fordítsam röviden? Okay, De so csak a lényeget. yeah, we couldn't finish our circle, so it's just a very quick idea that we are really interested in. What can give hope and what can help in the reintegration with the solution-focused methods? We know that it's a very strict and not an easy system in Hungary, and what could you implement which really worked? And also hear the experience of Reni from the client side. Oké, én kérdezlek benneteket, akik még nem szólaltatok meg, hogy ha amit eddig hallottatok, az kb. Így elég, vagy valamivel kiegészítenétek még? Én akkor ehhez csatlakozom. Egyrészt, hogy egyetértek az előzőekkel. Ki akartam én is emelni, hogy kíváncsi vagyok Renire, akivel mi így együtt töltöttünk egy időt, hogy most hogy van és hogy látja az ő életét, illetve hogy most már 9 éve dolgozunk együtt, hogy kíváncsi vagyok másoknak a hosszú távú intézményi beépülési lehetőségeire a módszernek, tehát hogy hogyan van ez, hogy már ennyi idő eltelt, hogy ez mit tudott adni a programokhoz. Wow, oké, köszi Erzsi, köszönjük. Okay, so Ash is also curious about like how this 9-year practice could be integrated in the institutions, and also curious about René's experience from the client side. Engem az is érdekel, hogy a coachoknak az életét, világlátását, coaching praxisát hogyan befolyásolják azok a találkozások, amik ott a börtönben történnek, meg azok a történetek, amiket ők megismernek a munkájuk során. Okay. I'm sorry, it's really almost embarrassing. I just realized that I'm just one workshop below that one, the one to
register. So that must be quite confusing in the breakout room when I said when clarity, when movement becomes clarity. Maybe that's also an issue in your context. But and the career change, of course, had something to do with prisons. You don't do the illegal stuff less and the legal stuff more. But I'm sorry. It's not too late yet. No. I'm gonna switch to the other one. Okay, that's fine. Enjoy. Bye. Enjoy. Péter elköszönt tőlük? Igen. Kérdött, egy másik programra akart regisztrálni. Vagy másik programon akart részt venni, bocsánat. Akkor én kérdezem, hogy innentől kezdve, ha magyar nyelven folytatjuk, az mindenkinek oké? Igen. Még annyit hadd tegyek hozzá ezekhez, hogy én Erzsit is, meg Évát is azért ügyfél oldalon is látom, tehát úgy beszélünk Reniről, mint ő az ügyfél, de szerintem tehát, hogy ha az egészet így együtt nézzük, akkor ti is ügyfelek vagytok, és nagyon kíváncsi vagyok, hogy így ebből milyen megértéseink lesznek. És ez zseniális, hogy itt vagytok, és ilyen több oldalúan élhetjük át ezt a sztorit. Köszönjük. Oké, hogyha nektek az benne van, én egy nagyon rövid összefoglaló prezentációval készültem, amiben gyakorlatilag statisztikai adatokkal benne van az, hogy honnan indultunk, és mennyiségileg mi történt ebben a 9 évben. Én ezt gyorsan megmutatnám itt, és utána én nagyon szabad teret adnék a beszélgetésnek. Bármelyik őtök, aki megszólítva érzi magát, az eddig megtett, vagy feltett kérdésekre, megjelenő igényekre beszélgessünk. Tehát ez lenne az én javaslatom, akár úgy is, hogy közben a közönség is hozzászól, hozzákérdez, visszajelez. Jó, gyorsan mutatom a PPT-t. Látható? Folyamatban van, és igen. Most. Okay. Jó. Tulajdonképpen ami nagyon fontos, hogy 2017 óta az idei lesz a 10. év, hogy a Megoldásfókusz a Reintegrációban című program a Nemzeti Bűnmegelőzési Tanács által támogatottan elindult. Először egy mini pilot programban 2017-ben, először 5 ügyféllel kipróbáltuk azt, hogy egyáltalán a coaching beszélgetések milyen eredményt hoznak-e 3 alkalommal valamiféle változást, lehetőséget az ügyfelek számára, hogy megváltoztassák az életüket, és az első 5 beszélgetés, az első 5 alkalom azt mutatta, hogy ennek nagyon is van értelme. És 2018-tól igazából egészen 2022-ig egy növekvő ügyfélszámmal és nagyon szerteágazó programokkal fejlődött a projekt. Majd aztán költségvetési okok miatt ebben jelentős változás volt, de nem szaladnék ennyire előre. Az ötlet onnan indult, hogy 2016-ban a Megoldás Központú Egyesületnek az egyik programján Szabó Péter mesélt egy történetet Loren Walkerről, aki 2000-es évek első részében Ninsó Kimberggel együtt Hawaiion egy kísérleti programot indított el. Loren Walker resztoratív folyamatokat, resztoratív igazságszolgáltatásnak az egyik jeles képviselője Hawaiion, és a resztoratív folyamatokba építettek be megoldásfókuszú szemlélettel megvalósuló részleteket, mozzanatokat. És amikor Péter erről beszámolt, ez hozta az ötletet arról, hogy ez nagyon izgalmas lenne egy ilyen programot indítani, és a Csillagok szerencsés együttállása lehetővé tette, hogy a Nemzeti Bűnmegelőzési Tanács ezt a kezdeményezést felkarolta. A 9 év alatt 10 börtönben, illetve javítóintézetben és számtalan ügyféllel dolgoztunk. 2017 és 25 között börtönökben 102 egyéni ügyféllel volt beszélgetés,
javítóintézetekben, ami jelen esetben főként a Rákospalotai Javítóintézetet jelenti, de voltunk Debrecenben is. Ott összesen 45 egyéni ügyféllel volt 3 alkalmas coaching beszélgetés sorozat. A 45 ügyfélből, illetve a 102 és 45-ből összesen 28 főnek volt börtönökben újrakezdőköre, aminek az a sajátossága, hogy az életükben számukra fontos jelen és jövőbeli kapcsolattartóik, családtagok, barátok vehettek részt a szabadulást megelőzően egy beszélgetésen, ahol az volt a téma, hogy akárhol is tartanak most, milyen változások bátorítják az ügyfelet és a környezetüket is arra, hogy szabadulás után minden rendben lesz az életükben, illetve arra is vannak kezdeményezések, hogy együtt beszélgessünk arról, hogy a szabadulást követően mi lesz az az élet, ami az ügyfél számára, illetve a család hozzátartozók számára is biztonságot jelent, és azt a változást, amit mindannyian szeretnének látni egy jobb élet reményében. Csoportos coaching folyamatok a harmadik évtől, 2018-tól, igen, 2018 után indultak a csoportos coaching folyamatok, mert látható volt, hogy az ügyfelek visszatérve az árkára elkezdenek beszélgetni az élményeikről, és az befolyással, hatással van a körülöttük élőkre, és ez arra inspirált bennünket, hogy ha ez így működik, akkor nyissunk teret arra, hogy ők egymás között csoportban is megjelenhessenek egy-egy ilyen beszélgetésben, és maguk is támogató közösséget alakíthassanak ki az intézeteken belül a fogvatartási idő alatt. És kezdettől fogva rövid szünettel egészen a mai napig van utánkövetése a programnak, ami azt jelenti, hogy azok az ügyfelek, akik már szabadultak és hozzájárultak ahhoz, hogy kapcsolatban maradjunk velük, időnként felkeressük őket személyesen, telefonon beszélgetünk, és ránézünk, hogy milyen változások, milyen előrelépések, akár milyen kanyarok következtek be az életükben, de mi minden mutatja azt, hogy még mindig jó irányba haladnak. 2022 között a büntetés végrehajtási intézetekben dolgozók részére is tartottunk megoldásfókuszú képzéseket. Itt láthatók az adatok, nem nagyon fogom részletezni, de nagyszámú BV intézetben és több mint 70 fő részére tartottunk alapvető 64 órás megoldásfókuszú képzést, hogyan lehet integrálni. Azt közösen fedeztük fel a résztvevőkkel, hogy hogyan tudják a megoldásfókuszú megközelítést integrálni a saját gyakorlatukba, és volt ennek 11 fő részvételével egy haladó, ráépülő modulja, illetve 64 órás mentor felkészítő programban vettek részt a 77 főből 10 köztük. Ebben izgalmas volt Éva jelenléte is, aki azóta is a Szegedi Intézetben nagy-nagy támogatója, illetve nagyon értékes személy abban, hogy ez a program jól tud működni, illetve az itt jelenlévő Hankovszki Katinak is még egyszer köszönöm, hogy ebben a képzésben az ő iránymutatásával és az ő tapasztalataival tudtunk együtt támogatást adni a BV intézetekben. 2 éven keresztül, 21-22-ben volt szupervíziós program is a BV-ben dolgozó szakembereknek, összesen 164 fő vett föl, vagy vett részt szakmai szupervíziós programokon. Nagyon sok minden innováció történt, megoldásfókuszúan is, illetve a program keretében abban, hogy hogyan dolgozunk, hogyan alakulnak a folyamatok, illetve milyen egyéb, mint például társasjátékkal tudjuk támogatni azt, hogy a szabadulás előtt álló ügyfeleink kicsit játékosabban, de mégis nagyon komolyan ránézzenek a saját jövőjükre.
Ha erre lesz idő, akkor erről még néhány szót mondok, illetve itt meg van említve az, hogy észrevettük az évek alatt, és erre vonatkozó kérdés is volt Katitól, hogy a szervezetek életére is hatással van, akkor is, hogyha csak néhány ügyféllel dolgozunk, a megoldásfókuszú megközelítés. Röviden, bemutatószerűen ennyit, és akkor, ha jól látom, van még kb. Fél óránk arra, hogy beszélgessünk, tapasztalatot osszunk meg, és nem tudom, hogy akik kerekasztal meghívottak vagytok, van-e közöttetek valaki, aki most azt mondja, hogy hú, ezen a ponton én nagyon szívesen megszólalnék, mert akkor tiétek a szó. Van-e közületek valaki, aki tudja, hogy na most én már is mondanék valamit, mert annyira időszerű? Én szívesen akkor megszólalok, hogy egyrészt, hogy el is kezdjük a beszélgetést. Tehát, hogy én Rákospalotáról vagyok. Egyrészt azt a Csaba mondta, hogy ez egy javítóintézet, de azért fontos hozzátenni, hogy javítóintézet és központi speciális gyerekotthon is, tehát, hogy két szakmai területünk van, és tulajdonképpen mind a két szakmai területről egyébként voltak lányok ebben a programban, és aztán voltak olyanok, akik utógondozásba mentek, gyerekvédelmi utógondozásba, pont mint a Renáta, tehát hogy milyen sokszínűek vagyunk. Egyrészt szinte hihetetlen, hogy már 9 év eltelt, tehát hogy ez milyen erős tapasztalat van mögöttünk. Ugye a számokra is érdekes volt ránézni, és például arra is, hogy így az évek során, hogy mennyire megerősödött ennek a programnak a komplexitása, hogy vannak csoportok, tehát hogy van, amikor a Csaba és a csoportokkal dolgozik, az is, hogy vannak egyéni beszélgetések, és hogy nekünk nagyon-nagyon erős hatása van az újrakezdőköröknek, és most, hogy a prezentációban ránéztem, hogy a javítóintézeteknek úgy látom, hogy egy sajátja volt, akik alapvetően mi vagyunk azért szerintem Igen. nagyságrendileg és kevésbé Debrecen. Abszolút. Tehát, hogy gyakorlatilag az egyéni beszélgetések azok szinte majd, hogy nem kizárólagosan újrakezdő körökkel zárultak, és hogy ezeknek szerintem egy nagyon jelentős hatása volt az intézményben, tehát hogy az újrakezdő körök, azok egy olyan katartikus, élményszerű találkozások voltak, és váltak azzá, amik szerintem az egész intézményben megerősítették ennek a programnak az erejét. Hogy nagyon fontos az is, hogy én minden olyan dolog, mert hogy nagyon sokféle program működik, például a javítóintézetekben és a központi speci gyerekotthonokban, de hogy azok a programok jók, amik hosszú távon beépülnek, stabilan beépülnek, azok az értékek és azok a szemlélet, amit behoznak az intézménybe, azok egyszerűen ismertté válnak a munkatársi körben, illetve ismerté válnak úgy, hogy már azok is hallanak erről majd talán a Reni megerősít vagy megcáfol, aki nem is volt ilyenen. Tehát, hogy az, hogy például vannak újrakezdő körök, amit a lányok nálunk inkább szabaduló köröknek hívnak, hogy azokról az is hall, aki nincs is a programba, és ő is van, aki jelentkezik, hogy tulajdonképpen ő is szeretne majd ebben részt venni. Tehát, hogy valahogy én azt szoktam mondani, hogy így beépül az intézmény tudatába, tehát, hogy így lehet róla tudni, hogy ez van, és hogy miről szól, még hogyha nem is tudja mindenki pontosan, akkor is gyakorlatilag van erről valami fogalma. Nem akarok hosszan beszélni, de talán még egy mondat, hogy azért tulajdonképpen ez egy nagyon új módszert hozott az intézménybe,
Amit a legjobban tudok hozzá kötni, hogy milyen alapjaink voltak, azok alapvetően a resztoratív módszerek, tehát hogy mi azért resztoratív módszerekkel dolgoztunk, de az más, és ugye a resztoratív módszerekből is a családi döntéshozó, a csédétségről azért tudtunk, de hogy igazából nem épült be a gyakorlatba, és ez nagyon más is az újrakezdőkör, de hogy nagyon izgalmas volt látni, hogy mégis valami hasonló dolgot ezzel a más módszerrel, de be tudtunk hozni az intézménybe. Így kezdésként ennyi most. Nagyon köszönjük Erzsi, és nagyon értékes volt számomra is, amit hallottam, kaptam újdonságot én is, köszönöm. Reni, van-e kedved esetleg megszólalni így, ahogy Erzsi néni kicsit utalt is rád, hogy te mint kedvezményezette ennek a programnak, először ugye egy újrakezdő körön találkoztunk, majd aztán csoportban és személyes egyedi beszélgetésen is. Milyen tapasztalataid voltak? Mi az, ami neked segítség, talán a mai napig abból, amit velünk együtt megvalósítottál? Lényegében, amikor elsőnek találkoztunk, már fogalmam sincs, kinek a szabadító körén találkoztunk, már akkor csodáltalak, de igazából én még csak egy hete voltam az intézet lakója. Aztán eljött az idő is, hogy nekem is az lesz, viszont velem többen szabadultak, egyszerre többen hagyták el az intézményt. És voltak közöttük olyanok is, akikkel én nem szimpatizáltam, de ti csináltatok csoportokat. Tehát, hogy volt, mikor csoportba kellett lennünk. És a kedvencem az, amikor kimentünk az udvarra, mert nem bírt senki meglenni bent. És kimentünk az udvarra, olyan jót beszélgettünk, és tényleg én nagyon hálás tudok lenni, mert sokszor mentem hozzá sírva, sokszor, mikor jó kedvem volt, tehát, hogy nekem változó volt ott a hangulatom. Igazából 3 csoportos volt, és három olyan, amikor csak 4 szem közt voltunk, viszont nekem utána több is lett, mivel probléma adódott, ezért nekem több találkozásra jutott esély. Így utólag egyébként nem bánom, és nagyon-nagyon hálás vagyok ezért, hogy inkább ezt az utat választottuk Erzsi néniékkel, sőt, én úgy gondolom, hogy előbb is ezt kellett volna választani. Hát most így a későbbiekben úgy gondolom, nekem rengeteg minden jó jött Rákospalotáról. Egyrészt az, hogy ugye több ismerősöm van, akivel Palotán éltünk, és akkor szó esett arról, hogy például felhívjuk egymást, és akkor beszélgetünk, hogy igazából most így nem mondom ki, de hogy így nagyon sok alapvető dolgot ott tanultunk meg, és rendes, hogy örömmel tölt el minket, mikor látod azt, hogy tovább tudod adni a tudásodat. Nekem volt egy éjszakásom, a Mató Gabi néni, és amikor én bekerültem, tudtam hajtogatni, viszont nem olyan szépen. És engem megtanított hajtogatni, volt olyan, tehát, hogy szerintem bátran merem mondani, 1 év, 3 hónap alatt 1 évet azzal töltöttünk el, hogy ő nyaggatott engem, hogy ezt igenis úgy kell, úgy csináld, ne úgy csináld. És hogy ez annyira megmaradt bennem, és annyira hálás vagyok neki, hogy sokszor korai reggel mosolyodok el a Gabi néni, mert eszembe jut. Pont írtam egyébként, én a volt csoportvezetőjémmel is rendszeres kapcsolatot ápolok, hát nemrég volt vizsgai időszakom, akkor is korai reggel írt az összes. De hogy vasárnapi nap volt nagy takarítás, és akkor csodálkoztam azon, hogy a kislány ugyanúgy csinálja, hogy nekem Gabi néni tanította, mert nagyon sokáig próbáltam arra rávenni, hogy ne úgy csináld, próbáltam kedvesen, aztán ténylegesen egyébként sikerült, mert amikor a legjobban magyaráztam neki, akkor nem sikerült, aztán egyik reggel, hát nagyon-nagyon korán ébredtem, és még szerintem nagyon-nagyon látszódott rajtam, hogy korán keltem. Aztán csak így érdekesen néztem, hogy hajtogatja a ruhát. És akkor eszembe jutott Gabi néni, aztán megköszöntem neki üzenetbe, be a nénin keresztül, hogy tényleg köszönöm, mert igazából az alapvetőkre Rákospalota tanítoz meg. És ahogy én nagyon hálás vagyok. Meg így igazából azért azt is el tudom mondani, hogy tehát amiután elhagytad az intézményt, azután a támogatók ezek nem vesznek el, én úgy gondolom, mert sokszor a semmiből írnak. Tehát, hogy én is írhatok nekik hajnalán, mert felveszik a telefont. Meg hívhatom is őket. Nemrég volt egy vizsgám, és
akkor szintén az egyik volt csoportvezetőm, Reiner Bea néni, ő biztatott engem, hogy sikerülni fog, ne hagyjam a tanárszóhoz jutni, és tényleg hasonlóképpen is tettem, ahogy mondtam, ugye Bea néni tanár is egyben, és így nagyon jól jött a tanács, ő meg tudta, bízott bennem, hogy sikerülni fog, és igazából, hogy tényleg, hogy akik közel vannak, nem írnak, de hogy Reni, volt nevelőim mindig. Tehát, hogy nagyon szépen emlékszem vissza a palotára, és mikor elhagytam az intézményt, egy hétig traumatizálva voltam, vissza akartam menni. Igen. Reni, azt hadd kérdezzem, hogy az intézeti időhöz képest pillanatok voltak azok, amiket mi találkoztunk. Igen. Mi az, amit úgy gondolod, hogy azóta is haszonnal van veled, amit így a beszélgetések, találkozások tettek lehetővé az életedben? Tehát, hogy visszatérni kell erre a csoportos beszélgetésre. Vagy az egyénire, igen. Hát a csoportos beszélgetés. Nekem az egyéniek azok természetesen nagyon jól jöttek, hiszen volt, mikor a legnehezebb pillanatomban beszélgettem veled. Viszont egy nagyon megtanított a csoportos, tehát, hogy akiket nem kedvelek, akkor is ugyanúgy leülök hozzájuk, és beszélgetek, és valamikor jól tudom magam érezni, tehát, hogy nincs bennem előítélet, és hogy próbálom megismerni, és illetve a segítőkészség az mindig megvan nálam. Úgy gondolom, akkor is megvolt, csak kevésbé mutatkozott meg. De hogy így ezek a beszélgetések során úgy gondolom, hogy fejlődött, és hálás vagyok, mert tényleg ott azon a beszélgetésen akárhányszor ülök le egy olyan közegbe, ami számomra nem annyira szimpatikus, az a beszélgetés jut eszembe, hogy tényleg ott is jó volt a beszélgetés, meg a lényegében el is nevetgéltünk, és hogy tényleg, hogy fogadom köszönését is, meg hogy nagyon jól jött nekem ez a csoportos, és mindig erre emlékeztet. Hát az egyéni beszélgetés, én úgy gondolom, nekem rengetegszer támaszt nyújtott. Sokszor igazából egy nézésbe alakult, miután jött ez a probléma, emlékszem, az ebédlőbe voltam. És te ott ültél az asztalnál, és akkor néztél rám, és én rád néztem, és akkor ott elsírtam magam. És akkor utána kezdtünk el beszélgetni. Hát volt, mikor nagyon mély ponton voltam, volt, mikor nem, de nagyon sok mindent tanított. Nagyon sok. És mi tette lehetővé, hogy kigyere ezekből a mélypontokból? Mi az, ami ha azt mondjuk, hogy most egy megoldásfókuszú szakmai beszélgetésben vagyunk, és nem a szakmai oldalt kérdezem tőled, hanem a megélésedet. Mi volt, ami neked támogató volt, ami segített, ami ebben a körben kettőnk között, vagy a csoportos beszélgetésekben meg tudott keletkezni? Hát nekem mindig mai napig ezt vallom, nekem, ha valami problémám van, akkor beszéljek róla, ne tartsam magamba. Hogy mindenféleképpen beszéljek róla, és mondjam el azt, hogy mi bánt, és próbáljunk együtt megoldást találni, ha én egyedül képtelen vagyok rá. Tehát beszélsz akár másokkal is, és keresed azt, hogy ki tud segíteni egy megoldást megtalálni. Igazából nálam ez mindig úgy ment, hogy igazából először körbenézek, hogy ki számomra az, akivel én tudok szimpatizálni, és akiben megbízok. Tehát, hogy Rákospalotán nekem volt erre lehetőségem, illetve több ember is megfelelt ennek. Úgyhogy nem volt kérdés az, hogy most kihez megyek épp, aki a legközelebb volt. Tehát, hogy úgy gondolom, hogy a bizalom az mindig is megvolt 100%-ban, és bármikor kijöntettem a szívemet. Igen, tehát, hogy nekem a beszélgetés mindig fontos. Mindig fontos az, hogy kommunikáljunk, és hogy mondjuk el, hogy mit érzünk. És igenis bíztatni magunkat arra, hogy képesek vagyunk rá. Tehát, hogy nekem a vizsgai időszakban, itt én Kaposváron élek, és nekem most volt a vizsgai időszakom. Itt dolgozóktól volt tőlem elvárásuk, tehát hogy nyilván sikeres legyen a vizsgám, és hogy sikerüljön. Viszont én úgy gondolom, hogy nekem nagyobb volt az elvárásom saját magam felé. Tehát, hogy én ezt nem tudom több szóban, több mondatban megfogalmazni, tehát, hogy egy mondatban nekem nagyobb volt az elvárásom saját magam felé, sőt, én nagyon komolyan vettem is ezt, hogy nekem nagyon 100%-os volt. Szerintem még annál is feljebb volt az elvárásom saját magam felé. Emlékszek, és most nem fogom idézni, de neked szeretném felidézni a beszélgetésünkből néhány rendszeresen visszatérő mondatodra, ami az emberségről és a kapcsolatokról és a saját magaddal való viszonyulásaidról szóltak, és
Ezt csak így szeretném a jelenlévőknek, meg majd valaki, aki egyszer meghallgatja ezt a beszélgetést később felvételről akár, hogy amit én nagyon-nagyon becsültem mindig is benned, és ezt szeretném most is, hogy halld, az a fajta belső tartás, belső erő, amivel te eldöntötted, hogy rendbe teszed az életedet, és nem a körülmények fognak meghatározni téged, hanem te fogod a körülményeket ahhoz igazítani, hogy a te életed rendbe jöjjön. Éva, kérdezhetlek téged? Hozzád is voltak kérdések, és köszi René, és ha még lesz rá alkalom, lehetőség, szívesen hallunk. Igen, itt vagyok, csak valamit csináltam most a géppel. Mindegy, ti látok, hallotok? Mert akkor elmondom a tapasztalataimat. Szóval Szegeden, a börtönben nagyítéletes fogvatartottak vannak, akiknek van múltjuk. És ezt majdnem minden foglalkozáson bejött, hogy előjött, hogy őket meghatározza a múltjuk, hogy ők nem tudnak elszakadni a múltjuktól, mert ez meghatározza majd a jövőjüket. Számomra az volt a nagyon nagy élmény velük kapcsolatban a foglalkozások során, hogy el tudtak ettől aztán szakadni, hogy végül is el lehetett őket a jövő fele fordítani, és elhitték azt, hogy igen, azokkal a dolgokkal, képességekkel, tudással, amik bennük van, azzal fogják tudni alakítani a jövőjüket úgy, hogy az olyan mederben folyjon tovább, amilyet szeretnének. Ez volt az egyik nagy élményem és tapasztalásom a foglalkozások kapcsán. A másik pedig az, hogy még számomra is sokszor hihetetlen volt, hogy ennyire mélyen meg tudtak nyílni, és ennyire mélyre tudtak nézni magukban. Ugye a börtön az egy olyan világ, ahol óvják az emberek az identitásukat, a személyes dolgaikat, és itt megtudtak egymás előtt, összesen 10-12 ember átlagban egy-egy csoportfoglalkozáson, és mégsem szégyeltek kimondani olyan dolgokat, amiket szerintem más körülmények között nem jött volna elő. De itt szükséges volt ahhoz, hogy ők meg tudják élni, meg tudják tapasztalni, meg tudják keresni magukban azt a már ott levő pluszt, vagy képességet, vagy tudást, amivel előre mehetnek. A résztvevői kérdésekre is egy kicsit reflektálva, ahogy az előbb Reni mesélt a csoportfoglalkozásokról, és hogy egy alkalommal kint voltunk az udvaron, azt szeretném így elmondani, és akkor ez így a coach oldalról, a coachok oldaláról megvilágítani valahogy ezeknek a programoknak a menetét, hogy mindig, minden körülmények között az ügyfelekre építünk, és Rákospalotán szerencsére megvan az adottság, hogyha előzetesen egyeztetünk, akkor szabadtéren is tudunk foglalkozásokat tartani. A szegedi börtönben erre nincsen lehetőség, de valójában nem a körülmények azok, amik befolyásolják a beszélgetések tartalmát, viszont azt igen, hogy az ügyfelek hogyan tudnak magukhoz és egymáshoz kapcsolódni, mint ahogy ezt a René is visszajelezte. Tehát egy szabadabb környezetben, felszabadultabban, nyitottabban tudtak jelen lenni. A Szegedi Intézet kapcsán nekem is nagyon izgalmas volt. Előtte hosszú ítéletesekkel és nagyszámú hosszú ítéletes fogvatartottal korábban a Váci börtönben volt szerencsénk dolgozni, és hihetetlen élmény volt az Évával együtt megélni azt,
hogy akár az előzetesből az ítéletébe érkező fogvatartott, aki ott szembesül a fogvatartások, vagy a foglalkozások ideje alatt, az alatt a néhány hét alatt, hogy kap egy 30 éves ítéletet, és tulajdonképpen a fogvatartott társaival szeme láttára fedezi föl a képességeit és a lehetőségeit, és azt megélni vele, hogy egy foglalkozás végén bilincsben a kezében azt mondja, hogy szabad embernek élem magam, vagy érzem magam, mert az identitását és a jövőképét nem az határozta meg, hogy miben van, hanem az mindössze egy körülmény volt számára, és ő példakép tudott lenni a társaknak. Tehát, amit az Éva mondott, hogy egy-egy történet, amit odabent magukban tartanak, elrejtenek, de egy csoportos beszélgetés kapcsán megosztanak kérdésként, mi az, ami lehetőséget teremt arra, hogy változtassanak a jövőjükön, elkezdenek saját magukon gondolkodni a kihívásaikon, a képességeiken, és egy-egy beszélgetésben, egy-egy reflexióban, egy-egy összefordulásban, kis csoportban vagy plénumban egész egyszerűen inspirálják, bátorítják egymást arra, hogy ott bent lépéseket tegyenek és összefognak közösségként is, segítő közösségként, hogy a foglalkozásokon kívül is találkozzanak és segítsék egymás jövőjének, benti életének az építését. És más körülmények között, ahogy René is mondja, spontán, illetve az adottságokból fakadóan a nevelők, azok a kis közösségek, akik együtt élnek Rákospalotán, ezeknek a foglalkozásoknak a hatására nem valami újat kezdenek el csinálni, hanem a meglévő jó gyakorlataikat megerősíteni, fókuszt váltani, és hihetetlen elfogadással, ez saját reflexióm lehet, amit látok, elmondanak, hallok a résztvevőktől. Ezzel az elfogadással sokkal többet tudnak saját maguknak és a közösségeikben megvalósítani, mint ezek nélkül, a beszélgetések nélkül. És köszönöm, Reni, hogy az előbb erre külön felhívtad a figyelmet, hogy rád is hogyan hatott, hogy nem szerettétek egymást, vagy nem mindenkivel voltatok jóba, de mi is láttuk Attilával együtt foglalkozásról foglalkozásra, sokkal nyitottabban beszélgettetek, egymás értékei mentén tudtatok visszajelzéseket adni, úgyhogy lenyűgöző volt ezt veletek megélni. Tilla, átadnám neked esetleg a szót, ha ez a pont alkalmas neked, és aztán akinek lenne hozzászólása, új gondolata, kérdése, akkor bátorítalak benneteket, hogy még van kb. 5-6 percünk, használjuk ezt a lehető legjobban. Okay, köszönöm. Nekem az jutott eszembe, hogy szívesen beszélnék pár szót arról, amit többen is kérdeztek, hogy így a gyakorlatban hogy néz ez ki, hogy nekem, ami elsőre eszembe jut, hogy talán a legkevésbé struktúrált terek ezek, amikben én valaha dolgoztam. Mármint, hogy olyan nagy szabadságot adtunk mindig a résztvevőknek, és engem ez mindig nagyon lenyűgözött, hogy az alap volt, hogy bejönnek a térbe, de talán még olyan is volt, hogyha valaki nagyon ki akart menni, akkor megoldottuk azt, hogy ki tudjon menni, vagy akár félre tudjon vonulni, és valahogy azt megfigyelni, hogy így mindig a lányokra volt bízva, hogy mikor, mennyire akarnak részt venni, és ami a kedvenc emlékeim, amikor még akkor is látszott, hogy részt vesznek, amikor látszólag csak kint oldalt feküdt valaki, és aztán egy-egy ponton mégis ott voltak a hasznos hozzászólások, és a kíváncsiság, ami megjelent. Szóval nekem valahogy ez a szabadság, ami egyébként egybeérik azzal is, hogy engem coachként, meg úgy máshogy is hogyan támogatnak az itteni élmények. Tehát valahogy az, hogy tényleg mennyire lehet bízni abban, hogy a résztvevők a saját hasznukra alakítják a folyamatot, és hogy mi minél kevesebb struktúrát vigyünk bele. Nekem ez egy ilyen nagyon nagy élményem innen. Meg egyébként a játékosság jut eszembe. Tehát így pont az utóbbi pár alkalmon ugyanebből az ilyen nagy szabadságból
talán mindig csak egy kérdést vittünk be, így az volt, hogy oké, egy kezdőkérdés megvan, de utána mi történik, az a részvevőkre van bízva, és egészen elképesztő játékok születtek. Most nekem így eszembe jut ilyen, amikor szólánt hoztunk erőforrásokkal, amit szintén nem is mi dobtuk be, mi talán csak annyit mondtunk, hogy ha már szólánc, akkor legyenek erőforrások benne, és akkor így ez legyen a játékvezetés. De eszembe jut olyan is, hogy csak valaki vált egy kör közepére, és körbe-körbe forgott, és akkor akinél éppen megállt, akkor annak adott erőforrás visszajelzéseket. Tehát, hogy ilyen tényleg nagyon, nagyon kreatívan, játékosan zajlottak ezek a foglalkozások, vagy zajlanak, meg a kártyák, amiket be szoktunk vinni, és ugye a társasjáték is, amit már Csaba említett az elején, erre majd Csaba tud kicsit más szemmel is beszélni, de ami nekem izgalmas ebben a társasjátékban, ugye, hogy ezt ti fejlesztettétek ki, és hogy különböző életterületekről lehet beszélgetéseket folytatni, de van egy nagyon fontos csomagja is ennek a játéknak, hogy vannak benne ilyen konkrét élethelyzetekre vonatkozó kártyák, hogy ki mit csinálna adott helyzetben, és nagyon szuper beszélgetések bontakoztak ki ezek mentén, a kártyák mentén is, meg a képkártyák, és igen, volt, hogy egy csomó csomaggal készültünk, és akkor a résztvevők döntöttek arra, hogy éppen szövegre vagy képre vágynak, és nagyon élénken él bennem, mikor az Egyesületnek a kifejezetten megoldásfókuszú idézeteket és kérdéseket tartalmazó kártyacsomagja mentén is milyen szuper beszélgetések bontakoztak ki. Tényleg most ez is jön. Mondd csak. Ezen a ponton az jutott eszembe, hogy a mi kis breakout room-unkban a legelején a Juliskának volt egy kérdése, és lenyűgöző volt azt hallani csoportban, hogy a megoldásfókuszú képkártyákon például a mindig erőforrásaiban szólítsd meg az embert, ki miért húzta, és mi minden értelmet nyert a tizenéves lányok esetében ez a mondat. Hihetetlen az, hogy mennyire partnerségben lehet dolgozni, mind a tizenéves lányokkal, mind a 25. évét a börtönben töltő idősebb fogvatartottakkal, mert a maga szintjén mindenki a legjobb képességeit szedi elő akkor, amikor a saját életéről beszélgetünk vele. És lenyűgöző ezt látni, hogy mennyire értékelik azt, hogy valaki más szemmel néz rá, bizalmat kap, és ezt a bizalmat mi többszörösen visszakapjuk tőlük. Azt hiszem, hogy a hivatalos időnknek most van vége. Kati, nem tudom, kérhetem a te segítségedet, ha éppen itt vagy még velünk, nem látlak a képernyőn, hogy hogyan zárjuk ezt be, hogyan zárhatjuk, mennyi időnk van még, van-e pár percünk, hogy így valami kérdés, visszajelzés legyen a résztvevőktől? Van-e még valaki közületek, aki szeretne megszólalni? Foglalta a Zoom link egésztől, vagy nem? Szerintem ennyi. Nem, sose foglalt a következő körben a Zoom link, nem. Szia, Orsi! Nekem egy mondat lenne csak, az egyik a köszönet, tehát hogy én nagyon boldog vagyok attól, hogy ez az intézménybe bekerült a program, és köszönöm a Csabának és a Tillának is, és Reni, itt vagy még? Hát pont nincs itt a Reni, de majd akkor... Igen, itt vagyok. Itt van még. Mert most épp nem látlak, és én csak azt akarom mondani, hogy én nagyon büszke vagyok, vagy büszkék vagyunk, hogy azokat az erőforrásokat, amiket összegyűjtöttél, amikor például nálunk voltál, hogy azokat ennyire jól használod. Biztos nem könnyű minden nap, de hogy ennek ilyen eredményei vannak, úgyhogy ez nekem a mai napnak ez az extra élménye, és büszke. Köszönöm szépen, Erzsi néni. Na, még valaki, akár így búcsúzásképpen, akár még inspirálta valamit? Nem tudom, Éva, Reni, szeretnétek-e, vagy Tilla?
Én csak nagyon köszönöm, és egy kicsit meg is vagyok hatódva, így nagyon köszönöm, hogy részt vehettem ebben, meg nagyon örülök, Reni, hogy te is itt voltál, és nagyon köszönöm. Köszönöm a lehetőséget. Én Meg is nagyon, köszönöm. Köszönöm nektek, nagyon, nagyon jó volt hallani így mindenkitől, annyira inspiráló volt tényleg a tapasztalatokat, meg az élményeket, hogy köszönöm szépen még egyszer, hogy ezt megosztottátok, és hogy itt lehettem. Nekem egy technikai kérdésem jutott eszembe, hogyha szeretnétek a prezentációt, vagy bármi mást, hogy kapcsolatban maradjunk, a chatbe dobjátok már be, légy szíves, az e-mail címeteket, amin elérhetőek vagytok. A prezentációt minimum megkapjátok, de bármi kérdésetek van, akkor írjatok. A prezentáción rajta lesznek az e-mail címeink, legalább a Tillával a miénk, és Erzsi, Éva, hogyha hozzájárultok, akkor a ti elérhetőségeiteket is fel fogom tenni a prezentációra. Persze. Abszolút. Igen, abszolút. Jó, és hogyha Renihez van kérdés, akkor azt pedig nekem címezzétek, és továbbítani fogom neki, és hogyha bármi van, akkor összekötlek benneteket, hogyha ez így oké neked is, Reni. Igen. Jó, akkor dobáljátok be, kérlek, aki szeretne e-mailt kapni, vagy prezentációt a chatbe az e-mail címeteket, és amíg ezt gyorsan beírjátok addig, akkor az utolsó percekben 16 óráig köszönöm nektek az érdeklődést, hihetetlenül inspiráló volt az, hogy itt voltatok, hogy kérdeztetek, érdeklődtetek, és nagyon köszönöm Erzsinek a közel egy évtizedes munkát, Évának az 5-6 éve tartó szakmai kapcsolatot, támogatást és a szegedi börtönben saját hozzájárulásaival megvalósuló közös eredményeinket, amiből így a beszélgetés elejéről engem már az inspirál, és az Éva úgy jött a találkozásra, hogy az idei évi programra már gyűlnek a jelentkezők, mert tehát szájhagyomány útján híre megy az intézetben a programnak, és önként jelentkeznek fogvatartottak csoportos foglalkozásokra. És Reni, neked is azt, hogy itt voltál velünk, azt, hogy az intézetben a közös munkában is megkaptuk a bizalmadat, és azt, hogy láthattuk azt, hogy hogyan vagy most, és hogyan haladsz az életedbe, és sok sikert kívánunk továbbra is. Köszönjük nektek, és akkor így, ha megvannak az e-mail címek. Az Orsi még akart valamit, azt még nem akarod? Hát, hogy én is nagyon én meg nagyon, Tilla azt mondtad, hogy kicsit meg vagy hatodva, én meg nagyon meg vagyok hatodva, de most nem akartam itt bőgni, hogy 10 percre belépek, de hát ez annyira felemelő látni, mondjuk Reni meg az Erzsi interakcióját ilyen 2 szóban, meg amiket előtte mondtál, Csaba. Tegnap, amikor én tartottam workshopot, akkor a Kornél megemlített benneteket, és akkor mondtam, hogy gyertek ide, mert itt biztos sírni fogtok, és nagyon jó lesz, és én mindig ezt élem át itt veled, hogy annyira megható és felemelő, és jelentőségteli az, amikről így tőled hallhatok, meg tőletek. Hát ez csak külön jó, hogy nem csak meséltek róla, hanem így valahogy azáltal, hogy Reni, Erzsi itt vagytok, így ez ilyen, de főleg Reni, bocs, mert most téged hallottalak, az ilyen nagyon még sokkal jobbá teszi. És tőlünk függetlenül is szeretném mondani, amire Reni is felhívta a figyelmet, hogy az, amit mi beviszünk az intézetek falai között, az egy icipici része mindannak a sok segítségnek, amit az intézeten belül a szakemberektől, a javítóba, a nevelőktől, a börtönökbe pedig az Évához hasonló szívvel, lélekkel ott lévő reintegrációs tisztektől, illetve egyéb más szakmai keretek között a fogvatartottakért, a reintegrációért tesznek. Úgyhogy nélkületek ez a munka nem lenne elegendő. Köszönöm szépen mindannyiótoknak az inspirációt. Éva, szólni szeretnél még, vagy csak a kezed integet? Szerintem csak ez nem tudom, hogy került oda. Oké.
Jó, akkor én nagyon köszönöm, hogyha itt alkalmas pillanat a búcsúzásra, akkor további szép napot, inspiráló workshopokat, és sok örömöt mindannyiótoknak. Köszönjük szépen. Köszönjük szépen. Sziasztok. Köszönjük.